Tehát a felmérés kapcsán beszélgettünk a korrupcióról és a maffia államról, meg egyebekről Hanna Andrével, és most folytatjuk. Magyar Bálinttal jó estét kívánok! Jó estét kívánok! Nagyon-nagyon súlyos megállapítások ezek, eredmények, tehát innen indult a beszélgetésem az előbb a Hanna Andrével, de nem tudom, hogy ez például hogy nem tükröződik, ez az ábra, amiket mutogattunk az imént, mondjuk a minden hónapban elkészült párt preferencia mérések ábráival. Ennek jó néhány oka van. Az egyik az, hogy az derül ki ebből a felmérésből, hogy a választóközönség messze előrébb tart a korrupció természetének megítélését illetően, nevezetesen az, hogy egy állami bűnszervezetként működik maga a központi kormányzat, mint ahogyan ezt a akár az ellenzéki pártok, akár a politológusok, vagy a éppen ellenzékkel szimpatizáló értelmiség hajlandó szóhasználatban ezt mondani. Tehát amiről korábban is volt szó a Hanna Andrével folytatott beszélgetésben, hogy az MSZP és a Fidesz korrupciós megítélése még mindig közel van egymáshoz, hát ez tényleg egy nagy teljesítmény, idézőjelben mondom, a nagy teljesítmény az ellenzék részéről, hiszen már nem is nagyon tudnak korrupciós helyzetbe kerülni, és itt alapvetően képi és nyelvi történetről van szó, kép, ahogyan viszik mondjuk a különböző választási időszakban, 14-ben rabláncon az ellenzéki politikusok egy részét, és igen. Van egy nyelvi, a képről nem tehet az ellenzék, mert ugye nincs abban a helyzetben, hiszen Pót Péter az állami bűnszervezet része, és ők nem tudják mozgatni, de hogy milyen nyelven beszélnek, arról tehet, és látszik az, hogy az a nyelv, amit használnak, az inkább elkeni ennek a jelenségnek a tényleges tartalmát, mintsem megvilágítaná azt, és ezen nem segít az újabb és újabb korrupciós ügyeknek a felszínre kerülése. Ez most mit ért ez az, vagy mondjon egy példát, mi az, hogy tehát amilyen nyelvezetet használ, az inkább elkenés? Tehát, hogyha azt mondják, hogy pusztán a korrupciót használják, ez összemossa a két rendszert, a rendszer szintű különbség, hogy az egyikben tényleg voltak korrupt politikusok, és a másikban pedig, mint a keresztapa, központi rendszerben szervezik és monopolizálják a korrupciót, ezt a különbséget pusztán a korrupció szó, vagy éppen a mutyi használata, az elkeni ezt a dolgot, és minél többet használják ezt, annál inkább nem vezet előre. De amikor mondjuk haverokról beszélnek, hogy haverok segítése, közbeszerzéseknél, nem átlátható a közbeszerzés rendszere, és a többi. Ezek mind olyan nyelv, amely lényegében eltávolít a jelenség lényegétől, miközben a nagy közönség előrébb tart, de ezt ahhoz hasonlítanám a nyelvnek a szerepét, mint egy gyöngysornál, ha nincs az a vékonyka fonál, amire fölfűzöm a gyöngyöket, akkor abból nem lesz nyaklánc. Hiába gurulnak naponta ki a korrupciós ügyek, abból nem lesz nyaklánc, abból nem lesz olyan tétel, amit föl lehet használni. Hogyha megkérdeznénk azokat, akik a MSZP-t nagyon korruptnak tartják, egy-két esetet tudnának konkrétan mondani, viszont megmarad az, hogy milyen nyelven, milyen képpel volt ezt állalva számukra. Ezért, hogyha azon erőlködik az ellenzék, hogy minden nap most egy újabb ügyet leleplez, de az a vékony fonál, ami összeköti ezeket, az félrevezető, mármint nem működik, arra nem tudják felfűzni, akkor hiába történik de, ez. Bocsássam, most az ön, tudom, nem aktív pártpolitikus már, na de mégis a politikai társairól, harcos társairól, kollégáiról beszél, nem tudom elképzelni, hogy nincs önök között egyetlen egy politikussal se jelenleg ellenzéki politikussal kapcsolat. Miért nem mondja meg nekik? Hát nincsen, mert szerintem ezen ez nem segít. Tehát nekik, mi, hogy elmondani nekik? Hát amit én el tudok mondani, azt elmondom itt is, ha tanulni akarnának, vagy használni akarnák, használhatnák. De ennek a felmérésnek egyébként van egy másik tanulsága is. Nevezetesen az, hogy a nem Fideszhez tartozó választatóknak a megítélése a rendszerszerű korrupcióról nagyon hasonló. Tehát a demokratikus ellenzéki pártok, a Jobbik és a Bizonytalanok. Ez azt jelenti, hogy mindenütt hihetetlen nagy arányban látják azt, hogy kvázi maffia államként, állami bűnszervezetként működik a központi kormányzat. És ez azt jelenti, hogy miközben ezt látják, az a politikai erő, ellenzéki politikai erő viheti el ennek idézőjelbe téve a politikai hasznát, amelyik hajlandó erre a tételre rámutatni és e szerint beszélni. De ezt nem hajlandók. Ezzel szemben, ha akarnék egy harmadik megjegyzést tenni, ez arról szól, hogy a ellenzéknek, most a demokratikus ellenzékről beszélek, a politikai stratégiája szerintem elhibázott akkor, amikor a jobboldali választókat a baloldali táborba akarja a korrupció segítségével átsábítani.
ha a plébános ellopja a persejpénzt, attól nem térnek ki a hitükből a hívők, nem fognak vallást váltani. Legalábbis nagy tömegben semmiképpen nem. Tehát, amikor egy ellenzéki politika arra irányul, hogy a korrupt jellegére rámutat egy kormányzatnak, és eközben indirekten egy identitásváltást akar javasolni azoknak a jobboldali szavazóknak, akkor rossz úton jár, hiszen attól, mert korrupt ez a kormány, nem fogja otthagyni a jobboldali vagy konzervatív identitását, jó, de... és ezen látszik, hogy hihetetlen nagy a bizonytalanok aránya, meg beragadnak egy rendszerbe. Az külön vicces egyébként, hogy a Fidesz híveinek 7%-a mafia államnak nevezi a jelenlegi rendszert. És eközben a Fidesz híve, tehát látszik az, hogy nincs hova menniük, és ezt valahogy meg kéne érteni a másik oldalon is, és ez az, amikor nem kormánykritikáról, hanem rendszerkritikáról kell beszélni, hogy egy más típusú együttműködés kell, amelyben nem az a cél, hogy én most baloldalivá térítsem azt, aki nem lesz baloldali, hanem hogy hogyan tudom kihozni a Fideszből azokat, akik egy mérsékelt jobboldalt tudnának képviselni. Akkor a bizonyt nem fognak egy mérsékelt jobboldalt képezni, mert nem találnak maguknak pártot. Képezhetnének. De nincs. Hát most éppen nincsen, de ugye ez egyszer... De akkor, hogyha az ön tanácsát megfogadnák a politikus, baloldali politikusok, akkor kihoznák a Fidesz táborából azokat a szavazókat, akiknek ez a rendszer, vagy ez a korrupció, ez a központilag irányított lopás nem szükség, és gazdagítják a bizonytalanok táborát, bocsánat, hogyha nem akarnák ugye, magukhoz csábítani. Ez egy felelősség azoknak is, akik különböző patronus kliens függési rendszerekbe be vannak ragadva a Fideszbe. Ilyen állásban, olyan állásban, ilyen pénzügyi megrendelésekkel nem tetszik neki a rendszer oda kötődnek. Tehát egy felelősség, hogy ez a mérsékelt jobboldalnak jó néhány vezető figurája lenne, akiknek ott kellene hagyni a Fidesz, ki kéne lépni. Ez persze, hogy mondjam, ez hát egy külön politikai erőt valamilyen módon képet. Orbán Viktorra szemben szerintem mennyire reális? Hát nem az, hogy reális, hát azért valamilyen áldozatokat kell hozni azért, ha ezen túl akarnak lépni. Én csak arra a baloldali politikára reagálok, hogy ha pusztán ez egy komplet identitásváltást akarnak ehhez az ügyhöz kötni, akkor az nem fog menni. Ezen látszik az is, hogy most megkérdeztem Hallendrét egyébként, hogy mik azok a egyéb jelzők, amelyeket a rendszer leírására használnak, és ott volt szerepelt az, hogy fasisztoid rendszer, itt mint egyébnél össze van kötve. Most kiderült, hogy az mindössze 3%-a a lakosságnak választja, tehát a válaszadóknak, és még a demokratikus ellenzéki pártokkal azonosulóknak is csak 6%-a. Ez azt jelenti, hogy ugye ezt már többször kifejtettem, hogy a rendszert nem tekintem fasiszta vagy fasisztoid jellegű rendszernek, nem ideológia követőnek, hanem ideológia alkalmazónak, pragmatikusan és cinikusan ideológia alkalmazónak érzem. De az is jelenti, hogy ez az adat egyébként, hogy nem csak arról van szó, hogy a rendszer nem ilyen, hanem arról is szó van, hogy amikor az értelmiség, baloldali értelmiség egy része ebbe a fasisztázó nyelvbe gyötri bele magát, akkor lényegében egy gettóba zárja magát. Nem csak arról van szó, hogy nem ilyen a rendszer valójában, hanem arról, hogy követői sincsenek, bizonyos értelemben még abban sem. Minden egyes folyamatos fasisztázás az lényegében az Orbán malmára hajtja a vizet, az egy gettó, nem lehet onnan kilépni. Tehát aki ezt mondja, az gyakorlatilag saját magától is, nem csak a Fidesztől, de saját magától is elteszítja a választókat. Köszönöm szépen, hogy itt volt és elmondta mindezt.